Sziasztok, kedves gitárosok! Na, rég volt már gitáróra, úgyhogy úgy éreztem, hogy itt az ideje újra belevágni, azért nem töltök fel mostanában oktató videókat, mert ugye csinálom az első szóló lemezemet, és elég sok munka van vele, úgyhogy most inkább arra próbálok koncentrálni. De most a mai órán megnézzünk egy szuper jazz standardet, amiben nagyon sok féle kör, sokféle hang nem benne van, úgyhogy nagyon sokat tudtok vele tanulni, hogyha tényleg szépen megtanuljátok témával együtt is, megnézzük azt is, hogy hogyan érdemes rá gondolkodni, improvizálni. Először a téma megtanulásával kezdjük, méghozzá úgy, hogy itt egyszerre megtanuljuk az akkordokat is, mert próbáljuk úgy eljátszani, hogy ne csak a dallamot, hanem egyszerre ezeket akkordokkal játsszuk, tehát egy akkordnak a felső, a dallam hangja lesz a témának a hangja. Na már most. Az első körünk az A részbe az F mollba lesz, ennek a párja az ász dur, tehát gondolkozhattok igazából itt úgy, hogy ász durba vagytok, mert oda fogunk a végén kiukadni. Kezdünk egy F-moll 7-es akkorddal. Itt figyelünk, hogy ez lesz a dallam hang, a kis terc. Utána jön, ez ugye a 6. fokunk ászdúrba, ez fontos így, hogy fokokba tudjatok gondolkozni. Jön egy B-moll 7. De itt nekünk a dallam hang megint csak a terc. Ezért lehet többféle verziót csinálni, lehet egy drop to fordítás fogni, ez a drop to, ez igazából a négyes hangzat fordítás, csak mindig felülről a második hang le van dobva a basszusba. Ez így néz ki. Alap, quint, septim, terz. Ez nagyon szép, de én inkább így fogom. Kvártosítva. Utána jön az 5. fokunk, az S7-es, de sima S7 fogás. Csak itt is beleviszek egy kis ízt. Fél hanggal feljebb szűkítettet fogok, ez így egy S7 B9-et ad ki. Dallamhang ugye ugyanaz marad így is. Terc. A tercek lesznek a dallamhangok általában ebbe a dalba. Egy kicsit lehet beakadt az én húra, azért nem szólt rendesen. Ász maj 7. Így vagy kicsivel, én kicsivel fogom. 4. fok, desz maj 7. És itt jön egyből egy modulálásunk, itt megyünk át, C-durba, C-durnak 5. fok a G7. Itt végig pengetem, és H-húrt pengetek, és C-maj 7. Tehát eddig. C-maj 7, ez 2 ütemig tart. Utána pedig következik megint egy hangnemváltás. Itt ugyanaz lesz a kör, mint az első 4 ütemünkbe, csak itt már C-moll, ez durba leszünk, tehát C-moll 7, sima C-moll 7 fogás, F-moll 7, B-7, negyedik fog, ász maj 7, és itt pedig modulálunk G-durba, itt egy félszűk lesz a második fokon, érdekes, A félszűk, D7, B9, ugyanaz maradt felül a dallamhang, tritónusz, B9,
Tehát ez a második részünk. Utána maradunk G-durba, második fok. Ez, hogy a dallamot ki tudjuk hozni, itt már érdekesebb variálások lesznek. A-moll 11-et fogok. Nagyon szép. Akkord érdemes megtanulni. A dallam. Tehát D, G-húr, E-húr egybe, és az ötödik fokra D7-re pedig fogok egy A szűket. Utána jön egy kis dallamunk, itt kis terc C-ről, nagy terc, G-maj 7, tehát még egyszer lassan. Következő dallam G-maj 7 szöndül. Feljövök, utána. Fisz félszűk. És egy E-dúra modulálunk itt. Ezt mutatom lassan, itt lehet variálni, és vagy szoktam, hogy legyen egy kis jazzesség azért csak benne, hogy már erre a hangra fogok egy majhetet, tehát felülről kromatikus, ilyen passing akkord, átvezető akkord a F maj 7 az E-re. Következik megint csak az A részünk, de a vége variálva lesz. F moll 7. Deszmaj 7. És akkor itt jön egy, ugye egy deszmol 7, de erre ez lesz a dallamunk. Szépen. Utána C-moll 7, H szűk, dallam változik, dallam D, G, H, és dallam változik, és utána pedig egy, jön egy S 13, szűk a tercéről, hogy B 9 legyen, és A 6 9. Tehát vagy egyszer. Végig lehet egyszerre is spengeni. Kicsit macerás, itt D-ig kell pengedni. Tehát ez lenne nekünk a körünk. Na már most, ha ezt megtanultátok, játsszátok el többször, memorizáljátok a dallamot. Az is nagyon sokat segít, ha az ének dallamot el is tudjátok énekelni rá.
az nagyon sokat segített nekem mindig, tehát dúdoljátok magatokba, akkor biztos, hogy nem felejtitek el. Mert én itt, mikor régebben megtanultam, sokszor elfelejtettem a részeket, ha csak így mechanikusan megtanulja az ember. Improvizáció. Próbálunk nagyobb összképet látni. Tehát nehogy úgy fogjatok neki, mint ahogy rengetegen tanítják manapság, hogy modáliskálák, nem feltétlenül működik rá. Lehet, hogy valaki úgy oldja meg, de jazzbe nem szoktunk az ilyenekre általában modálisan gondolkodni, csak ahol nagyon kell próbálunk egy egész hangnembe gondolkozni, és azt nyilván ráhúzni több akkordra. Az elején, ahogy mondtam, F-moll 7, és tehát ász durva vagyunk, F-moll 7-tel kezdünk. Próbáljátok meg mindig először nem a skálákat, hanem az arpeggiókat felépíteni. Tehát F-moll 7-re, ugye ha ismeritek ezt, ez is jó kezdet lehet, de én próbálok mindig így a centerbe gondolkodni, tehát minél közelebb a célakkordomhoz, jelen esetben az ász maj 7-hez. Ezért egy ilyen balra néző arpeggiót fogok játszani. F-moll 7. B-moll 7. Na, most B-moll 7-re, és többféle lehetőség van, maradtok itt. Én ezt a balré miatt nem szeretem. Ezért inkább játszok rá egy helyettesítést. Minden moll 7 akkordra be tudjuk a kis tercéről indított moll 7 arpeggiót helyettesíteni. Tehát... Desz moll 7. Sokkal szebben szól, mint a sima moll 7. Megszokott módon, a eszétre pedig játszok egy félhanggal felette lévő melódikus mólt, ami az eszről nézve egy alterált skála. Ennyit kell nagyon megjegyezni belőle, tercéről indítjuk. Benne van a kereszt 9, B9 is. És... kromatikus megközelítés az ász maj 7 nagy tercére. Utána ász maj 7 árpeggyó esetleg itt. Desz maj 7-re, vagy játszom az ász dúr skálát deszről indítva. Az ugye egy, ha modálisba gondolkozó lead lenne, de én csak itt arra figyelek, hogy arra hangról indítsam el. Mindig arra figyelek, hogy ez a ász dúrnak a első pozíciója. Vagy arpeggio, desz maj 7. És akkor utána jön a G7, C-maj 7, erre egy klasszikus megoldást választok, G7 tercéről egy szűk arpeggio, B9-es hangzás kifejezve így. Megint csak körülírjuk a nagy tercét a maj 7-es akkordnak. A maj 9 hangzás, tehát gyönyörű jazzes hangzás. Következik utána a második része itt a dalnak, második hangnemünk majd, vagyis már a harmadik, már volt C-dúr is, ez pedig akkor ez durba vagyunk, először 6. fok, C-moll 7,
játszok egy balra néző arpeggiót. Lehet variálgatni. Akár kromatikusan rájönni a második fokunkra, F moll 7. És szettimről jövünk a B7 tercére, és itt is ugyanaz, mint a G-nél. Ászmajét árpeggyó. És akkor jön az az érdekes, hogy A fél szűk, D 7, G maj 7. Na már most ezt a fél szűket nyugodtan vehetitek moll 7-nek is, nem fog szarul szólni a dalba. Egyáltalán tehát lehetne ugyanúgy moll 7 árpeggyó, de hogyha most tényleg fél szűknek vesszük, lehet félszűkített arpeggiót, vagy úgy gondolkodni az egészre, hogy eddig a pillanatig G-mollba vagyok, a D7-re pedig G-harmonikus moll. Csak a végén G-durra kell feloldanom. Tehát G-moll, és megint 3 to B9, és megint csak maj 7, vagy a nagy terc megközelítése, csak itt G-nél. Így is gyönyörűen el lehet ezt így játszani. Következő, 2-5. Most felugrok ide. Játszok azért fent is, A-moll. D7, ugyanúgy 3 to B9. G-maj 7. És megint csak jön az érdekesség, hogy fiszfél szűk, H alterát is, nem E-moll, ahogy lenne itt, hanem E-moll 7-re érkezik, ezért ugyanazt alkalmazom, mint a G-nél. Először is E-moll skála. A fiszfél szűkre. Mert a E-moll skálának a második fokán található a fiszfél szűk akkord. Ugye, ami a G-durnak a hetedik foka egyébként. Lehet úgy is gondolkodni dur felől, vagy moll felől, itt moll felől gondolkodni. És 3 to B9. E-moll 7-re meg is érkeztünk. Következik megint csak a A részünk, itt most az elejét nem mutatom meg, mert azt tudjátok. Nézzük meg ezt a részt, hogy deszmaj 7, deszmol 7. Itt ez egy kicsit ilyen érdekesebb már. Itt ugye konkrétan itt modálisan gondolkozhatok. Először deszmaj 7. Utána ászmaj 7 és házük. Ezek mind megtalálhatóak. Először is az ászmaj 7 a C-mollba, ez pedig a C-harmonikus mollba. Így a legegyszerűbb gondolkodni, a házük a C-harmonikus moll. Tehát nyugodtan lehet C-moll.
és H szű. Tehát itt megint csak próbálom egy kicsit, nem az, hogy csak így minden egyes akkordra egy külön skálát nézni. Arpeggiót lehet a H-ra, H szűket. Itt is játszhatok nyugodtan, C-moll ugye itt megvan. És akkor lehet ász-ra, mondjuk ász felől kezdeni. Ász-szűk, tök jól szól. És a befejezés egy 2-5 egy ász-szúrba. B-moll 7, helyettesítek deszmait arpeggiót. Nagyon gyakori jazzgitáros figura. Skála az S7-re. Kis díszítés belevinni, hogy izgalmasabb legyen. És ász majd 7, befejező. Jó gyakorlást kívánok hozzá, próbáljátok meg így átelemezni, ahogy mondtam, a gondolkodásmódokat. Érdemes leírni egy papírra szépen, tényleg ceruzával, nem kell kinyomtatni, hanem ti írjátok le, úgy megjegyzitek az egész dalt, és fölé írni, én így szoktam, én iPad-be írom, ilyen tollal, hogy melyik részre milyen skálát használunk, ez ilyen skálatérképnek nevezem, ez nagyon sokat tud segíteni, kirakjátok, mikor először improvizáltok rá, és nem fogtok eltévedni utána, mert nyilván egy idő után szépen megjegyzitek. Tehát mindig próbálunk egyszerűen, nagyobb hangnemekbe gondolkodni, nem modálisan, annak is megvan a helye, meg az idejét, és egy-két helyen előfordulhat, de nem azzal kezdek, hogy ilyen nagy három hang per húros pozíciók, kis pozíciók, arpeggiók, és így nem fogok elveszni a dalba. Ha szeretnétek tőlem tanulni, most van pár szabad helyem, jó minőségbe online tanítok, kerestek bátran, tocescu@gmail.com, vagy Balázs Tóth Facebookon Messengeren, egyébként meg jó gyakorlást kívánok. Sziasztok!